Na és hát sziasztok, hánykös srácok! Én David Writer and Book Reader vagyok, és a mai videóban összegezni fogunk egy könyvet, ami a 2. februári olvasmányom, az Európai Naplója Rodrik a király. Hello! Tehát ez a könyv. Igen, nem vagy talán, elmondom először a pontozást. Ugye az Európai Naplójánál 5 csillagból 5-öt, én most erre a könyvre 4-et adok. És ez egy talán. Mármint, hogy nem is. Bocsánat, ez egy igen. De nagyon közelít a találhoz, mert ez a könyv, tehát hogy van 224 oldala, és konkrétan belőle a felét. Jó? Értem az alapsztorit, meg az előtt történetet. Egy kis spoiler rész. Hát nem annyira, de Rodrik a király, tehát Rodrik a bátyja, eddig is ő volt a király, de most még nagyobban, mivel történt vele valami nyár végén. Na, hogyha valaki utálja azt, hogyha a végén tudja meg maga a történetnek a végét, hát hello, tehát a végén tudtuk meg. Amúgy szerintem nem volt nagy cucc, de azért én nem járnék a helyébe Gregnek, úgyhogy 5 csillagból 4-et kap tőlem, és egy igent, de nagyon közelítenem, vagyis a találhoz. Hát igen. És a főcsati, az Tamacsi David, a gameres az Tamacsi David Gamerstraumek, tehát streamek, és a podcastes az pedig DM Podcast őszintén. Oké. Igen. Ez a könyv. Random kimutattam egy oldalán. Mint látjátok itt. Ez körülbelül egy 4 nap alatt elolvastam, de majd mindjárt látni fogjátok a bookmarist, meg az időt látni fogjátok az egésznek, úgyhogy menjünk át a bookmarire, és onnan menjünk át az időzítős cucchoz. Na akkor, mindjárt jön a bookmary. Na és hát, itt vagyunk a bookmary, úgyhogy itt beírjuk azt, hogy by search, és egy Ropi naplója Rodrik, ennyit beírom. Na, írni nem tudok. Na, és akkor nézzük. Paperbookba, page 220. Igen. Én készülök az egésszel. Mikor kezdtem? Mikor kezdtem? Na várjatok csak. Egy pillanat. Tehát 2025 02/21, tehát pénteken kezdtem. Azaz, és én 4 pontra emelem, vagy igen, 4 pontra. 4 de rész jobb volt. Igen, jobb volt. Na, jól van. Na, itt vagyok. Purpose of Day. Na, hogy mikor, az egy nagyon jó kérdés, úgyhogy mindjárt. Na, tehát itt vagyunk. Az 2024 május 18-án, tehát május 18, ez egy szombati nap. Jó, oké, Pursuit From, az a library, és a ára pedig 3699, 3699, úgyhogy ennyi, tehát 4 csillag, és ennyi. Jó, akkor jövök is az idős cucca, valamint az idővel, igen, és akkor mindjárt jövök. Na, és akkor itt is vagyunk, itt lehet olvasni, hogy hogy állunk, és akkor tehát itt vagyunk. Jó, és akkor tehát a következő könyv a Kossuth-Suli 1, de
lesz egy unboxing videó, amivel megvan az egész kosásli, most megrendeltük, és anyukámnak még szünnapjára, mert május 2-én ünnepli a szünnapján, egy nagy évforduló, úgyhogy vettünk neki egy könyvet, amit nagyon akart, úgyhogy azt vettem, úgyhogy 3 könyv volt összesen, úgyhogy lesz mit olvasnom nekem azt a 2 könyvet, meg ugye még van a kosásuli 1, amit nem olvastam el, mert előtte még most is olvastam. Úgyhogy ja, köszönöm szépen, hogy megnéztétek, majd beszélünk, sziasztok, és hát találkozunk, sziasztok!